Megy. Itt a sima jobb, itt az 50 bal 3, itt a bal 3 gumi. Gumira figyelsz, nem be van húzva. Engeded. 700 bal 5 a dombon. 700 végén bal 5 a dombon, és gumizva lesz. Ott, ahol az állnak az autók azelőtt, bal 5, gumizva. Figyelsz, mert nem slickkel vagyunk. Itt a bal 5 gumizva. Majd 400, és sima bal rá a murvára. Itt a 400, ott a sima bal rá a murvára. Majd 50, sima jobb. Itt a sima jobb, 200 lassító, kétsoros jobbról. Itt a kétsoros lassító jobbról. Majd 150 és lassító jobbról. Kétsoros ugyanilyen. Kettőszáz végén jobb egy. 200 végén jobb egy. Itt a jobb egy. Majd 100, bal 2. Itt a bal 2. Majd 300-ra bal 2. Itt a 300 végén bal 2. És itt a bal 2. És majd 200-ra jobb 5. 200 jobb 5. Itt a 200 jobb 5. Nagyon gyönyörű, 150 bal 5, itt a nagyfa, és saras. Bal 5 felkiáltójeles saras. Majd 400 és jobb 6. 400 jobb 6 és szűk, gumizva. 400 végén jobb 6 gumizva és szűk. Itt a jobb 6 majd. Kicsit majd balra és utána be jobbra. Így bizony. Majd 200. 200 végén sima jobb. 200 végén sima jobb. Itt a sima jobb, majd 150. Sima jobb 150 és jobb 6 hosszú. Itt a jobb 6 hosszú. És 50-re bal 5. Ez jobb 6 hosszú. És 50 bal 5 saras. Bal 5 saras. Innentől van a saras, bal 5 sár, bal 5 sár. Majd 400, itt a saras végig. Innentől saras. 400 végén bal 2. Itt a bal 2. Engeded. 500 és a végén bal 1. Végén bal 1. Igen, 500 itt a bal 1. Majd 300 és bal 6. 300 végén bal 6. Ott lesz a bal 6. Itt a bal 6. És ebből majd jobb 1. Bal 6 és ebből jobb 1. Itt a jobb 1. Ebből sima bal. Ott a sima bal, és 50-re jobb 5, bal 4. Itt a jobb 5, bal 4. Jobb 5, bal 4. Jobb 5. Bal 4. És jobb 4. Kifelé jobb 4. Majd 150. Sima jobb. 150 végén sima jobb. Sima jobb. Itt a sima jobb. És 100-ra bal 4 a lesnél. Bal 4 a lesnél. Figyelsz rám, mert rúgy is. Itt a bal 4. Ebből sima bal.
Ott a sima bal, abból sima jobb, sima bal, sima jobb, és jobb 4. Ott a jobb 4, itt a jobb 4, ebből bal 5, jobb 4, itt a bal 5, és ebből nyílik a jobb 3, ebből jobb 3, és ebből bal 6 be a híd alá. Ott be a híd alá. Sima jobb hosszú, 100, ez a sima jobb hosszú, 100, és jobb 5, 100 végén jobb 5, itt a jobb 5, itt a jobb 5, majd 200, sima balból bal 5, 200 végén sima bal 5, 200 végén sima bal 5, itt a sima bal, benne a bal 5, ott a bal 5, majd 500, 500 végén jobb 5, a második dombon fékezel. 500 végén jobb 5, és a második dombon fékezel. Ott a szallagnál a jobb 5, és itt már fékezel majd ott. Még mehetsz. Jó, tisztelet. 50, sima jobb, sima bal. Sima jobb, sima bal. Itt a sima bal. Nyomod neki végig, és cél. Jó. Jól lejöttünk, kiadtam. Aha. Meg van vagy 2 helyen, ahol letetett tőre, és felakad az autót, nagyon meglassulunk. Aha. Hát magasabbra kellett volna, most nem tanultunk. Meg úton kell tartani. Ha így van. Úton, és akkor nem lassít meg annyira, hogy nem akad fel az alja. Tanul.